az első kérdésünk az lenne, hogy milyen érzés volt egy ilyen fontos műemléket restaurálni? Hát nagyszerű élmény, felemelő, és mindenképpen nagy kihívásnak tekintettük. Kihívásnak, szakmai kihívásnak is, de lelki vonzata is van. Milyen nehézségekkel találkozott a restaurálás során? Elsősorban nem volt egy terv, ami szerint össze kell legózni ezeket a nagy méretes tömböket, és háromszor futottunk neki, hogy minden részletét ennek a nagy puzzle-nek megtaláltuk. Így jöttünk rá arra, hogy egy sor kő hiányzik. Az az andezit sor, amelyik középen van, az új andezit lépcsősor. Gyakorlatilag mindent köve megvolt. Mennyi időbe telt ezt a műemléket restaurálni, és mióta dolgoznak ezen, és mennyire találja fontosnak az, hogy egy ilyen műemlék visszakerüljön az eredeti helyére? Hát, az elbontás után sokáig hányottak a kövek, tehát hogy méltó, hogy most visszakerül. Sajnos nem az eredeti helyére, vagy nem sajnos. Most egy új lokációja van, talán sokkal impozánsabb, szebb, látványosabb, talán turisztikai szempontból is. Összességében vagy 3 hónapot dolgoztunk rajta. De hogyha még hozzáteszem a felméréseket, meg azt, hogy most megint visszajöttünk az emléktáblát, táblának az a 4 táblát felszerelni, meg magát a benportrét, amit ugye a kollega, a Sipos István Márton szobrász készített. Hát, hogy ezeket mind összeadjuk, akkor mondhatom így, hogy hónapok munkája van benne. Köszönjük szépen! Nagyon szívesen, én is köszönöm.